Sziasztok! Egy újabb videó. Most arra gondoltunk, hogy talán lehetne beszélgetős. Most akkor egy beszélgetősebb videó fog következni. A beszélgetős videók arról fognak szólni, hogy kérdéseket tesztek fel nekünk kommentbe, komiba, és arra megpróbálunk nektek válaszolni. Hát most akkor nem is tudom, hogy miről beszélünk. Szerinted, Flor? Nem is tudom. Hát akkor nem tudjuk. Ezért kell nektek a kérdésetek. Értitek? Ha ez a videó felkerül netre, látni fogja a netre, a Facebook oldalunkra is küldhettek kommentbe dolgokat, képeket, kérdéseket, ilyesmiket. Ha nem tetszik a csatornánk, akkor szeretnénk, azt szólnátok, mert akkor minél izgalmasabbá tennénk, és ilyesmi más dolgok is lennének, és újabb és újabb dolgokat mutatunk majd meg nektek. Hamarosan meg is mutatjuk majd nektek a következő részben, a 4. részben a Facebook oldalunkat. Egyenlőre még nincs meg, mert még nem készítettük el teljesen. De már kész van, csak teljesen nem készítettük el. Ennyi lett volna, ez most elég rövid rész volt, de a következő reméljük, hogy hosszabban fog sikerülni. Sziasztok! Sziasztok!